Ma megmutatom, hogyan tartom rendben a nappalit. Mindig csak annyira, amennyire éppen jól esik. Nem tökéletes. Soha nem az. De én sem vagyok az. Ebben rengeteget segítenek az apró rendszerek, a kialakult rutinok, a lassú mozdulatok. A nappali nálunk az a hely, ahol megpihenhetünk, ahol valahogy mindig otthonos a hangulat. És végül is ez számít, nem a tökéletesség. Sokáig azt hittem, hogy a rend nagy dolgokon múlik, hogy akkor lesz nyugalom, akkor lesz igazán otthonos a nappali, akkor van igazi rend, ha mindent egyszerre megcsinálok. A rendrakástól a nagy takarításig. Persze, ez szinte sosem sikerült, és emiatt gyakran voltam elégedetlen magammal. Aztán rájöttem, hogy a nappali rendje, vagy inkább az otthonosság érzése valójában néhány apró szokáson áll vagy bukik. A rend fenntartása nekem nem arról szól, hogy mindig minden tökéletes legyen. Sokkal inkább arról, hogy legyen egy hely, ahová vissza lehet térni. A polcaink régen tele voltak tárgyakkal, és azt tettem észre, hogy fáraszt. Már a gondolat is fárasztó volt, hogy rendet kellene tennem vagy letakarítanom. Néha olyan érzésem volt, mintha a szememnek sem lett volna lehetősége pihenni. Az első nagy áttörést a 8 évvel ezelőtti költözésünk hozta. Elkezdtem összedobozolni a nappaliban lévő dolgainkat. Azért ezzel kezdtem, mert ezekre volt a legkevesebb szükségünk. Csak pakoltam és dobozoltam, és mintha semmi nem változott volna. Akkor eldöntöttem, hogy a pakolással együtt szelektálok is. A célom az volt, hogy minél kevesebb tárgyat kelljen átköltöztetnem. Az új lakásban rengeteg, szinte üres polcunk lett, és egyszerűen megéreztem, mennyivel könnyebb így rendet tartani. Akkoriban ez csak egy erős érzés volt, és csak mostanában tudatosult bennem mindez, és mostanában sikerült ezt így megfogalmaznom. Néha csak egy apró mozdulat kell ahhoz, hogy ezt felismerjük, máskor egy nagyobb változás, de ha egyszer tudatosul, akkor utána már elég a polcok rendszeres, lassú, kényelmes áttörlése. Egy kis gondoskodás, egy kis figyelem. Ettől lesz élő a tér. Ettől érezzük otthonnak, nem egy kirakatnak. A kanapé környéke például nagyjából mindig ugyanúgy néz ki. Na nem azért, mert így kell kinéznie, hanem mert így könnyű visszatérni a rendhez. Egy takaró, néhány párna, egy tálca, ez nem kőbevésett szabály, inkább egy kapaszkodó. Ennyi elég is ahhoz, hogy mindig rendezettnek érezzem a nappalit. Ha más nem is csinálok meg, ezt a részt mindig visszaállítom az alapállapotába. Kicsit olyan ez, mint amikor reggelente megágyazunk ébredés után. A dohányzóasztalon is csak egy tálca van. Ez a tálca jelenti a határt. Ami ráfér, az maradhat. Ami nem, az vissza kell, hogy kerüljön a helyére. Legalábbis ehhez igyekszem tartani magam. Azért a távirányítók és a telefonok néha lekerülnek róla, de talán ez még belefér. Külön szeretem ezt a tálcát a szezonalitás miatt is. Mindig az adott időszaknak, évszaknak vagy a hangulatomnak megfelelően alakítom. Ez a kis rendszer tényleg nagy segítség. Ha semmire nincs időm vagy kedvem, csak rápakolok mindent, ami az asztalon hever, és már is tisztábbnak és rendezettebbnek tűnik az egész. Ez őszintén szólva rengeteg apró, lényegtelen döntést levesz a vállamról. Kevesebb a vizuális zaj, és könnyebb fenntartani a rendet. Lehet, hogy lassúnak tűnik, ahogy elpakolok, és igazából néha nekem is az. Nem mindig csinálom így, sokszor én is rohanok, kapkodok, de egyre inkább törekszem arra, hogy élvezzem ezeket a pillanatokat. Mert az élet elszalad, és ezeket a perceket már nem lehet visszahozni. Úgyhogy amikor csak tehetem, keresem a nyugodt, lelassult pillanatokat a nap során.
még akkor is, ha csak egy egyszerű rendrakásról van szó. Éppen ezért a rend nálam nem is a tökéletességről szól, nem is ez a cél, inkább egy érzés, hogy amikor belépek a nappaliba, azt érezzem, igazán otthon vagyok. A növények is részei a rendnek. Ha ők jól vannak, a nappali is élőbbé válik. Volt idő, amikor beltéri dzsungelt akartam. Rengeteg növényt szereztem be, és szaporítottam őket. Aztán kiderült, hogy sokkal több törődés kell hozzájuk, mint gondoltam. És azt is el kellett fogadnom, hogy nem minden növény érzi jól magát nálunk. Mára nagyjából kialakult az a kör, amik valóban jól érzik magukat, és én is megtanultam gondoskodni róluk. Szeretem áttörölni, vagy lezuhanyoztatni a leveleiket, lepermetezni őket, vagy csak átnézni és levágni az elszáradt részeket. És örömmel tölt el, amikor a konyhában például a zöldségmosásból megmentett vizet oda tudom adni nekik. Ez a pár perc törődés valahogy engem is lelassít, és jó érzéssel tölt el. Ez is egyfajta rendszer, csak nem a tárgyakról, hanem az életről és az odafigyelésről szól. Ezért szeretem lassan csinálni, nem rohanva, nem kapkodva, inkább elengedve a fejemben sorakozó listákat és elvárásokat, hiszen a nappalink nem kirakat, hanem egy élő tér, ahol jó lenni.